Kedves nézőim, kedves hallgatóim, mindenkit szeretettel üdvözlök, örülök, hogy együtt vagyunk. Örülök visszajelzéseiknek, kérdéseiknek, és nyugodtan tessenek máskor is kérdezni. Ugye itt van az ősz, közeledünk a halottak napjához. Ennek az órának azt a címet adtam, az utolsó állomás. Sokan járnak egész évben a temetőkben, rendbe teszik hozzátartozik sírját, virágot visznek nekik, emlékeznek rájuk. De ilyenkor, a halottak napjának nevezett ünnepen, az ország minden részéből elindulnak az emberek, hogy szeretteik sírjához érjenek. Az úton sok minden lepereg gondolataikban, az ő lelki szemeik előtt, talán az utolsó találkozás, az együtt töltött idők, a közös beszélgetések, tervezések, örömök, bánatok, amit együtt töltöttek, vagy az utolsó simogatás. A gondolatok váltakozóak lehetnek. Kinek milyen volt az élete a megpihentel szemben? Sok függ attól is, hogy az elhunyt sok szenvedés után, betegség után pihent meg, vagy hirtelen, de az ott maradottnak egyik sem könnyű. A sok szenvedés kiváltja a beteg emberből, hogy már szeretne meghalni. Aki tud gondolkodni, és főleg, ha ápolni kell sokáig, érez fájdalmakat, de lelkileg is érez, mert sokszor úgy érzi, hogy a mellette levő is szenved vele együtt. De az is fájdalmas neki, ha gyakran magára hagyják. És mikor a halál pillanata eljön, akkor megnyugodva mondják, hogy ő is megpihent. Én többször jártam egy nénit látogatni itthon, majd később, mikor bekerült az idősek otthonába is, és minden elválásunk előtt mindig elmondta annak az imának a végét, és most is halálunk órájában, ámen. Nekem ez olyan rossz érzés volt, de nem éreztettem bele, mert mindig arra gondoltam, hogy mindig a halál jár az eszébe. Van is a Bibliában egy ilyen szó, hogy sokan kívánják a halált. A Latin Bölcsesség című könyvben érdekesen van írva, a halál kívánása rossz dolog, de a tőle való félelem még rosszabb. Cicero azt mondta, senki sem gondol a halálra addig, amíg a fájdalom vagy a betegség nem éri el. És a következő latin bölcsesség is elgondolkodtató, gondolj arra, hogy minden nap utolsó napod lehet. Sokszor voltam súlyos beteg, és saját tapasztalatomból tudom mondani, hogy aki súlyos beteg volt, az sokszor az életet is egészen másképp látja, mint az, akinek nem voltak komoly betegségei. Nagyon emlékszem rá, 1980-ban, mikor a bátyám vitt az amerikai idegsebészetre befeküdni, úgy néztem vissza a kapuból, hogy vajon visszajövök-e még? Vajon belépek-e még ezen a kapon? Ugyanis nem lábfájásról volt szó, hanem mivel orvosházán azt mondták, hogy agydaganatomban ezt kellett kivizsgáltatni. Hál' Istennek agydaganatom nem volt, de sok fájdalmas, kínzó vizsgálatok után ott az OIT-ben megmondták, hogy a baloldali karoti szintárnám be van szűkülve, és ezért bármely pillanatban teljes jobboldali bénulás állhat be. Több mint 2 hónapig vártam erre a vizsgálatra, és nem engedtem, hogy minden óra azt ketyegje, hogy agydaganat. Lefoglaltam magam, írtam sok mindent, és írtam egy verset is, amit szeretnék most röviden elmondani. Ez volt a kérésem a mennyei atyám felé. Ha te vezetsz, követlek tégedet. És nem kímélem földi életemet. Szívem, lelkem teljesen néked átadom. Csak te vezess földi utamon. Terveket ne fektessek le nélküled, te irányítsd gondolataimat, ha kérek, és mindenben legyen meg szent akaratod, és meg lesz, ha te vezess földi utamon. Te légy szívem állandó lakója, te légy gondolataim indító rugója, téged dicsőíteni, ez a legfőbb vágyam. Tiéd lenni a földön,
és az örök hazában. Biztos vagyok benne, hogy nagy százalékuk a betegeknek, akikhez közel volt a kaszás, elgondolkozik azon, hogy mi is lesz, ha mégis meg kell pihenni. Már ez a borzasztó szenvedésem előtt is sok küzdelmem volt, kemény próbáim a Szent Szombat miatt, de tetszenek látni mégis ebben a versben is azt kérem, hogy ő vezessen. Az ő hatalmas keze által irányítsa életemet, és övé szeretnék lenni itt a földön is, és majd a mennyei otthonban is. Az én hitem szerint, és a Biblia szavai szerint is, a mennyei otthonban nem a halálomkor, hanem majd a feltámadáskor fogok belépni az Isten kegyelme által az üdvözültekkel, ha ő engem elfogad. Legtöbb temető kapuján ki van írva, feltámadunk. És mégis úgy látom, hogy nagyon kevesen hiszik ezt, pedig hiszem, hogy feltámadunk. Emlékezzenek rá, hogy Kajafás főpap Jézus kihallgatásakor mit kérdez? Mit kér? Az élő Istenre kényszerítlek téged, hogy mondd meg nékünk, ha te vagy a Krisztus, az Istennek fia. Hogyan felel Jézus neki? Te mondod. Sőt, mondom néktek, mostantól fogva meglátjátok az embernek fiát ülni az Istennek hatalmas jobbján, és eljönni az ég felhőiben. Ez benne van a Máté evangéliumában. Tehát ezek szerint Kajafás főpapnak Jézus látható második földre jövetele előtt élő emberként kell lennie a földön, hogy megláthassa Jézus dicsőséges második eljövetelét az ő társaival együtt. Ha figyelmesen olvassuk a Bibliában, az apostolok cselekedetei első részében, mikor Jézus itt hagyja a tanítványokat és visszamegy a mennyben, mit tanácsolnak két férfi a tanítványoknak? Ez van írva. Imé két férfi állott meg mellettük fehér ruhában, akik szóltak is. Galileabeli férfiak, mit álltok nézve a mennybe? Ez a Jézus, aki felvitették tőletek a mennyben, akképpen jő el, amiképpen láttátok őt felmenni a mennybe. Tehát ők látták teljes emberi alakjában, és így fog visszajönni. Tehát világosan megvan írva, hogy hogyan emelkedett felőttük, és hogyan ment vissza az atyához. Figyeljük meg, Dániel profétának az Úr idős napjaiban mit mond? Te pedig menj el a vég felé, és majd nyugszol, és felkelsz a te sorsodra a napoknak végén. Tehát nem akkor, mikor meghalt, hanem majd a napoknak végén, az utolsó időben, a feltámadáskor. Miért kell majd felkelnie? A Prédikátorok könyvének utolsó verseiben ezt olvassuk. A dolognak summája mindezeket halván ez. Az Istent féljed, és az ő parancsolatait megtartsad, mert ez az embernek fő dolga. Mert minden cselekedetet az Isten ítéletre előhoz. Minden titkos dologgal, akár jó, akár gonosz legyen az. És Pál apostol mit ír a Korintus beléknél? Mert nékünk mindnyájunknak meg kell jelennünk Isten ítélő széke előtt, hogy ki megjutalmaztassék azt szerint, amiket testben cselekedett, vagy jót, vagy gonoszt. Tegyük fel a kérdést. Akkor mindenki egyforma jutalmat kap? A jó cselekedetek és a gonosz cselekedetek közötti jutalmazás egészen biztos, hogy nem lesz egyforma. Mikor valakinek a tiszteletére elmegyünk a temetésre, általában minden tisztelendő úr, minden pap, mit mond? Ő már jó helyen van, ő már Jézus karjaiban van, stb. A kérdésem, hogy lehet Jézus karjaiba jutni, mikor még nem volt meg az ítélet? Mert azt olvastuk, hogy akár jó, akár gonosz legyen, az Isten előhoz minden cselekedetet. A János evangéliumában olvashatjuk. Nem a mi dolgunk, hogy milyen ítéletet kap ki, ezt az Úr dönti el, de az evangélista ezt írja. Ne csodálkozzatok ezen, mert eljön az óra, amelyben mindazok, akik a koporsokban vannak, meghallják az ő szabát,
és kijönnek, akik a jót cselekedték az élet feltámadására, akik pedig a gonoszt művelték a kárhozat feltámadására. Nincs kivétel senki személye felől. A Dániel próféta 12. rész első versében ezt írja. Abban az időben felkér Mihály a nagy fejedelem, aki a te néped fiaiért áll, mert nyomorúságos idő lesz, amilyen nem volt attól fogva, hogy nép kellett lenni, és ekkor megszabadul a te néped, aki csak beírva találtatik a könyvben. És sokan azok közül, akik alusznak a föld porában, felserkennek, némelyek örök életre, némelyek pedig gyalázatra és örökkévaló utálatosságra. Hogyan beszélt Pál apostol Félix tisztartónak az apostolok cselekedeteiben írva van? Reménységem lévén az Istenben, hogy amit ezek maguk is várnak, lesz feltámadásuk a halottaknak, mind az igazaknak, mind a hamisaknak. Nincs kivétel. Úgy érzem, hogy ezekből a versekből kitűnik, hogy a jutalom nem lesz egyforma. Megfigyelték, a vizsgálat alapja, megszabadul a te néped, aki csak beírva találtatik a könyvben. János apostol a jelenések könyvében ezt írja a 20. részben. És megítéltetének a halottak azokból, amik a könyvekben voltak írva, az ő cselekedeteik szerint. És a 15. vers, ha valaki nem találtatott beírva az élet könyvében, a tűznek tovább a vetteték. Tehát mindenkiről jegyeznek egy könyvet, mindenkiről fel van írva minden, és azok szerint leszünk megítélve. Mert a hit cselekedet nélkül meghalt, mint ahogy szoktuk mondani, hogy üres szavak mi sem nyomnak mérlegen. Itt szeretném megjegyezni, hogy a 39. előadásomban részletesen írok ezekről a könyvekről, aki akarja, meg tudja nézni. El kellene gondolkoznunk azon, hogy nagy ajándék nekünk a Jó Istentől a mi életünk, amit felelősség teljesen kell élnünk. Ugye? Mert egyszer számon leszünk kérve. Nagyon komoly dolog a feltámadás, mert hiszen minden tavaszon megünnepeljük a húsvétot. A húsvétot, amely Krisztus feltámadásának az ünnepe. És sokan mit tesznek ma is? Azt mondja Pál apostol, ha tehát Krisztusról azt hirdetjük, hogy a halottak közül feltámadt, hogyan mondják egyesek közületek, hogy nincs halottak feltámadása? Mert ha nincs halottak feltámadása, akkor Krisztus sem támad fel. Ha pedig Krisztus nem támad fel, akkor hiába való a mi ige hirdetésünk, és hiába való a ti hittetek is. Pedig az emberek általában hiszik, hogy Jézus feltámadt. Ünneplik. És olyan elgondolkoznak-e, hogy ő szimbolizálja azt, hogy mink is fel fogunk támadni. Én hiszem, hogy Jézus feltámadása igaz és valóság volt, a mennyben menetele is valóság volt, és az is valóság lesz, amit ígért a tanítványoknak. Mit ígért? Ne nyugtalankodjék a ti szívetek. Higgyetek Istenben, higgyetek én bennem, mert az én atyámnak házában sok lakóhely van. És elmegyek, és helyet készítek néktek, és ismét eljövök, és magamhoz veszlek titeket, hogy ahol én vagyok, ti is ott legyetek. Milyen az a hely, Pál apostol mit ír a Korintus beliek letett levélben? Amiket szem nem látott, és fül nem hallott, és embernek szíve meg se gondolt, amit Isten készített az őt szeretőknek. Mi el nem tudjuk képzelni azt a csodálatos helyet. Ezért meg szeretném változtatni ezt a címet. A utolsó állomás itt a Földön. Mert megérthettük, hogyha úgy élünk, hogy nevünk benn marad az életkönyvében, akkor el fog bennünket vinni oda, ahol mondja egy énekünk, nem lesz sírás. Elvállás, búcsúzás, csak fény megújulás, ó szép hazám. Tehát nem a temető az utolsó állomásunk, hanem az a hely, amiért életünkben tettünk, ahogy éltünk. Már többször hallották tőlem, ha csak azért akarunk élni Isten szava szerint, hogy a mennybe jussunk számításból, vagy ne égjünk el, az nem ér semmit. Nekünk el kell fogadni azt a szavát az Úrnak, hogy szeresd Istenedet teljes szívesből, teljes lelkedből, minden erődből. Isten csak szeretett szolgálatot fogad el.
Miért? Kérem, át kell gondolni, nem sokára jön a karácsony. Átérezzük mi azt a nagy szeretetet, hogy Isten szent fia ott hagyta értünk a dicső mennyei otthont, tudva, hogy mi vár reáj, végig küzdötte az életét. És mi volt a vége? A köbdösés, a verés, a töviskoszorú és a kereszt. Miért? Értünk bűnös emberekért, hogy megváltson bennünket. Mi hogy tudjuk ezt viszonozni? Ha engedünk az ő hívó szavának, jöjjetek én hozzám mindnyájan, akik megfáradtatok. Ő hordta mi érettünk bűn nélkül a keresztet. Szeretetből. Nekünk is szeretetből kell szolgálni őt. Hogy a tőle kapott erő által, mert magunktól nem tudunk tenni semmit, ellen tudjunk állni a világ csábításainak, követni őt a keskeny, göröngyös úton, hogy elvéhessen bennünket abba a dicső otthonban. János apostol mit ír a 20. rész 6. versében? Boldog és szent, akinek része van az első feltámadásban, ezeken nincs hatalma a második halálnak, hanem lesznek az Istennek és a Krisztusnak papjai, és mit tesznek? Uralkodnak ővele ezer esztendeig. Mit olvasunk Pál apostol szavaiból? Mert maga az Úr riadóval, arkangyal, szozatával és isteni harsonával leszáll az égből, és feltámadnak először, akik meghaltak voltak Krisztusban. Azután mi, akik élünk, akik megmaradunk, elragadtatunk azokkal együtt a felhőkön az Úr elébe, a levegőbe, és eképpen mindenkor az Úrral leszünk. Mit fognak tenni ezek, akik már felmentek a mennyben? Dániel proféta ezt írja a 7. rész 22. versében. Míg nem eljöve az öregkorú, és ítélet adaték a magasságoségek szentjeinek. Kiket fognak megítélni? Azokat, akik nem adták át szívüket az értük keresztre feszített Jézusnak. Gondoljuk komolyan át a Dánielnek mondott utolsó szavakat. Te pedig menj el a vég felé, és majd nyugszol, és felkelsz a te sorsodra a napoknak végén. Tehát mi lett neki mondva? Nyugszol. Mikor valaki nyugszik, és nyugodtan alszik, pihen, tud valamit, ami körülötte történik? Semmit nem tud. Sokan mondják, úgy alszanak, még a tetőt is el lehetne vinni a fejük felől. A meghalt ember is teljesen kikapcsolódik, teljes mértékben. Mindentől, a külvilágtól. Honnan tudjuk ezt? A Prédikátorok könyvében, 9. részben ez van írva. Mert az élők tudják, hogy meghalnak, de a halottak semmit nem tudnak, és azoknak semmi jutalmuk nincs többé, mind szeretetük, mind gyűlöletük, mind gerjedezésük immár elveszett, és többi semmi részük nincs a dologban, amely a nap alatt történik. 12. vers. Valamit hatalmadban van cselekedni az erőd szerint, azt cselekedjed, mert semmi cselekedet, okoskodás, tudomány és bölcsesség nincs a seholban, ahová menendő vagy. Mit tud a halott ember? Egy példát szeretnék felhozni. Mikor 68-ban másodszor műtötték a csípőmet egy hétfői napon, előtte édesanyámnak mondtam, hogy majd csak szerdán jöjjön be. Nem tudta, hogy hétfőn műtenek. Leült és beszélgettünk, akkor szerdán, és egyszer később azt mondja nekem, Katicám, én 7 gyermeket megszültem, de én nem szenvedtem ennyit, mint te most. Pedig nem panaszkodtam neki, és soha nem is voltam panaszkodós, és nem is vagyok. De a látvány ezt mutatta. Én hiszem, hogy aki megpihent, ki a maga helyén pihen, nem tud semmit az élet dolgairól, és várja a feltámadásra hívó szót. Ha meghajolunk Isten szent szava előtt, hiszen minden Biblia utolsó versei arról írnak, hogy se hozzát tenni, se elvenni nem szabad, akkor hogy tudják felnőtt emberek azt mondani, hogy anyukám vagy bárki engem a mennyből irányít? Ami hatalmas szerető Istenünknek milyen öröme lenne abban, hogy a megpihentek lássák, hogy a gyermekeik vagy rokonaik hogyan élnek tovább. Vajon az én drága jó édesanyám, hogy érezte volna magát, mikor a
az OIT-ben olyan szörnyen megkínoztak és szenvedtem, ha ő ezt látta volna. Hát nem fájdalom volt, az kínszenvedés volt. Vagy hogy érezte volna magát, amikor újból műtöttek és tették be a protézist? Hogy megint előkerültek a mankók? Mennyire fájt volna neki? Mi öröme lett volna ebből a Jóistennek? Hogy lehet ezt elhinni? Az van mondva, hogy nyugszol, mondva van Dánielnek. Vagy a fiatalok, akik fiatalon halnak meg, hogy éreznék magukat, ha látnák, hogy a szüleik évekig forgatva vannak az ágyban, vagy szenvednek? Mi ebbe a jó? Hogy lehet ezt így elfogadni? Hiszen tudom, most is ismerek olyanokat, akit évekig forgatnak, és szenved, és alig tudják elfogadni a gyerek, látni a gyermekek is a szenvedéseiket. Vagy mikor a fiatal szenved, mi lenne ebből a jó, ha fentről a rokon látná? Nem, én nem ilyen Istent ismerek, én szerető Istent ismerek. Mi öröme lenne ebben a mi hatalmas teremtőnknek? Ha megpihentek, láthatnák utódaik, hogy élnek, ütik, verik egymást, vagy megölik apjukat, fele barátaikat, vagy drogosok lettek, vagy rossz társaságba kerültek. Sajnos a hozzám forduló betegektől sok ilyen rosszat hallok. Egy komoly rákos nő mondta nekem, egy Kati néni, már a gyerekeim nem beszélnek egymással, már összevesztek az örökségen. Ezt, ha ő megpihent, akkor ezt a mennyből is nézi, hogy mit csinálnak a gyerekek? Szó se lehet róla. Mit mondanak a temetőkről? A békesség szigete, a megpihentek nyughelye. Sokan mondják, az örök nyugalom helye, ez az, amit én nem hiszek. Nyugalom helye, de nem örökké. Hogy lehet azt elhinni, hogy a test ott van, a lélek pedig gyötrődik, amiatt, hogy mi történik a földön? Ilyet, ami szerető Istenünk nem tesz. Ha megfigyelik a Biblia első lapján írtakat, teremti Isten az embert az ő képére, és életnek lehelletét lehelte bele, így lőn az ember élő lélekké. Tehát az ő hatalmas erejével és szeretetével, lehelletével megindította a vérkeringést, de nem egy különálló lelket tett az emberi testbe. Mi kellene foglalkoztassa a mi gondolatainkat? Találtam egy verset, Kárász Izabella. A címe az, Uram, temetnek. Csak az utolsó versét szeretném elmondani. Uram, szívünkben lakjál benne te, éljen bennünk a lelked melege, hogy amikor üt nekünk is az óra, elmehessünk nyugodt lélekkel, bibliás hittel, elkészült szívvel, s ne készületlenül a találkozóra. Ez a feladatunk a Földön, hogy készüljünk Krisztussal találkozni, ne legyünk készületlenek. És ne felejtjük el soha, Isten nem önkényesen dönt. A mai, mindennapi életünk dönti el, hogy ez a találkozó milyen lesz. Utolsó állomásunkkor előttünk is kinyílik-e azon csodálatos kapu, ahova beléphetünk, amit olvastunk, hogy amiket szem nem látott és fül nem hallott, amit Isten készített az ő szeretőknek, vagy a tűznek tovább a vettetünk. De addig a temetőkben az emberek pihennek, nyugszanak. Testi, lelki, értelmi valójuk. Én mindenkit kérek arra, hogy ezen több napos ünnepen gondolja át, hogy életének mi a legfőbb célja, hogy ne legyünk készületlenek. Ma készülni, és majd örömmel lépni be a teremtőnk által készített utolsó állomásra, ez legyen életünk célja. Szeretetből várom a találkozást az én drága szüleimmel. Isten kegyelme által minden erőmmel kívánok úgy élni, hogy elfogadhasson, hogy egykor együtt lehessünk Szent neve dicsőítésére. És addig nyugodtan pihennek. Nem tudják, hogy én hányszor voltam operálva, meg mennyit küszködtem, meg könyvet írtam, semmit nem tudnak. De boldogan ölelném őket együtt, Jézus vére által. Amen. Köszönöm, hogy meghallgattak, és kérem, szívükben nyugodjanak meg.
földi küzdelmes életünk már nem lesz sose könnyebb, csak küzdelmesebb, de fentről nem gyötrődik értünk senki. Ők pihennek, és várják a következő találkozást a feltámadáskor velünk együtt. Úgy tanultam gyermekkoromtól, hogy barátok megismerik egymás szülők gyermekeiket, és úgy éljünk, hogy legyen egy örömteli találkozás a Jóisten segítségével, mert magunktól semmit nem tudunk tenni. Hiszen Jézus miértünk halt, meg minden emberért, kivétel nélkül. Nincs személyválogatás. Értékeljük ezt a nagy szeretetet, hogy öröm találkozások legyenek családunkkal, bárkivel, szeretete által. Köszönöm, hogy meghallgattak, és szeretnék örömet, reményt adni önöknek is. Köszönöm szépen.